like screaming. I definitely think you should. Nobody wants to help! Hey, makes a man take things over. Hey, lets him loose, hard to swallow. Mind if I take a look in the van, please, sir? I'd be a bad guy if I said no. Some people claim that the atrocities we commit in our fiction are those inner desires which we cannot commit in our controlled civilization. So they are expressed instead through our art. I don't agree. I believe heaven and hell are one and the same. The soul belongs to heaven and the body to hell. When I think about all the things I've done in my life without in any way resulting in punishment. Csácsomicső, szevasztok! A kőműves az kamaszt lop. Na jó, lehet. Ezt is egy picit eltúloztam. Lehet. Elfogadom. Tényleg. Lehet. Jó. De beszéljünk a sörről. Ugye az előző epizódban készült egy HAZE-al, amit Jack épített nevű sör. 16% acél. Majd ebből meg a következő videóból meglátjátok, hogy sikerült-e elérni. Mert hát nem könnyű. De hát azért láttátok, hogy vannak módszerek. Kisebb, nagyobb módszerek. Köszönjük, Felvidék. És a lényeg az egészben az, hogy viszont nem akartuk elpazarolni. Na jó, ez nem megy ma. Ezen segíteni kell. Valahogy malátét. Berakom ide a mikrofon mögé, remélem itt jól látszik. A végét nem töltöm ki, mert élesztő van benne. És én szeretném, ha ilyen tiszta lenne.
Ha érdekel titeket a folytatás, akkor iratkozzatok föl a YouTube csatornára, odalent ott a kis harangocskánál, lájkoljátok a videót, ezt is, az előzőt is, meg az előttieket is, akkor jó lesz, nekem is, meg nektek is jó lesz, és akkor a következő epizódból kiderül, hogy mi történik ezekkel a sörökkel, mind a kettővel. Sziasztok!